Ratatúj éppen közben a gang alakulsz, radul már szétalázlak. Haszarul nem értelek, hogy beszélsz magyarul. Mi van veled, bátyja? Nem vagy kíváncsi a valóságra, házba elvilágosít ki átlátja. Várhatsz még a változásra. Ne ugass kutya, nyugi, itt a béred. Ne pofázd nekem, mert elfolyik a véred. Ha tovább nyomod, már meg nem éred, hogy nálam ébred a feleséged. Állj le tesó, te itt nem vagy szigma. Ha tovább jeppelsz, kiugrik a bicska. Nem számít itt már csak a karizma, hogy kinek mekkora a karizma. Brother, Csaba, brother, Csaba, brother, Csaba, Csaba, brother, brother. Ja, vége van. Ja, várjál, állítsd már le, hallod? Állítsd már le.